Sziasztok srácok, itt vagyok egy standofos videóban, amiben megmutatom, hogy mekkora nagy ragásszar vagyok. Inkább kezdjük is el. Select, kiválasszuk. Free time. Egy-két kört le fogunk tolni igazából. És még egy pofán fogunk baszni. Hogy szopja a jégkrémet a kislány. Akkor ezeknél ne. Hanem én kóstoljam meg a jégkrémet. Nem jégkrém. Úristen, mekkora egy adag buziság vagyok, balszátok. Jeci, bazd meg, tökön lőttem őt. Az jó. Ide beáll, sniperünk. És bazd meg, ne a falat kérje a szétrén. Hol vannak a csapatások? Bazd meg, mit csinálok? Mi az odvoros, mocskos kurva, ez kék agyommal. Mit csinál? De hol van? De van egy baj, itt nincsen senki. Ja, mert gondolom a csapatásom elé jöttek. Úgy gyertek, basszátok meg, hol vagytok? Kurva zsidó anyátokat. Na, akkor mégse zsidó az anyátok. Hát még nagy gyertek kurva. Kiderült utólag. Na! Azt, ami a Szig Margit. Bazd meg! Hogyan? Hogy? Na, bazd meg, céloz mi a... Kettőt előtt. Inkább veszem ezt. De átszökök. Vagy nem szökök. Nekem mindegy. Ide bekentelünk. Akkor lelövöm a cigányt. Nem jó. Repülök cigány. Honnan jön ez a szeretett támogatás? Nem jó, kifogyott a lőttem. Big, te mit csinálsz itt? No, az előbb mondjuk nem volt ott a csőből kinézve. És kifestett faszokat a... Nem, ki csak te vagy hülye. Nem jó cigány. Nem, elég sok szót használom a cigány szót. A kurva anyára, mit keresed? Mi a faszomért? Na, akkor mínusz egy vese, azt szerintem nem baj. Na. Az meg, mi ez a célzásod? Nem jó, jön a rohadék. Na. Geci! Nem, kitágították a likomat. Basszalak meg! Szeretlek testvérem!
akkor zsaj! Veszek azt a két pisztoly! Na, azt mondom, hogy veszek a két pisztolyt, akkor bassz. Akkor hol lehet elévenni? Aha. Oké, is jön. Akkor bazd meg, akkor nem rátatata. Ez már tetszik. Mondjuk azt idáig is azt tudtam, hogy ezt csináljuk. Kurva. Kurva anyád. Kurva. Gyere. Na, gyere. Bassza meg. De honnan jöttél így elém? Mennyire egyenesedben baznak? Kurva anyád. Ki az a legelső? Akkor felbújhatok meg. Ja, tényleg. Repülő cigány! Olyan, még két behúz. Akkor zsavó, tevesz baktaló, cigány testvére. Megnyertük a kört. Tibidi. Úgyhogy csak 4-en voltunk. Akkor még ugye 2 körről beszéltük, szóval akkor. Mi az? Azt a festéket az arra, hogy mulából szedték össze, hogy mi a büdös f***. Remélem, hogy jó pálya lesz. Nem is kell reménykedjek. Hát debla ugye. Na, most ezeket a kívül. Akkor még írtam semmit, akkor bocsánatot. Akkor inkább mondtam. Na, ugye van ez a tegyen, I love you. Na, ne járkálj előttem, bassz. Kicsi anyádot bassznál. Mi az ott a lábkor? Szunnyadán meg. Haha, beszopta a csicska. Stronglada. Bazd meg, ott is egy sniper. Hűgeci. Egy rendes körbe. Éket nem az. Na. Na. Ott erő. Ja. Cigány volt. Haha, passzapó. Ez vagytok. George, nem Bárta bácsi. Akkor Bárta bácsi, kurva anyát. George, kurva Bárta bácsi. Akkor bazd meg, mert... De... Na, az... Ott a föld, azok az élők nem lehetnek. Na, kurva anyát. De bazd meg, csúszik felfelé az ujjam. Nem látok semmit. Csúszik felfelé az ujjam, mint a fény. Na. Vinis redzetem, még futok egy kört. Fussunk egy kört. Szóval akkor zsamó. Ó.
Ah. Kali. Ne, akkor most melyik pálya lesz? Vagy a Village, vagy az. Akkor az lesz, amit én szerettem volna. Baszki. Csak dobjam be gyorsan. Jó, gyorsan. Repülök, cigány. Most lesz olyan, hogy már repülni fogok, értitek? Akkor itt ez. De ha valamelyik bemer elni most a tangás bugyival, segível. Osztaba az meg megérte, geci. Szóval menjen. Hol vagy? Na. Te honnan jöttél elébe, cigány? Sidó! El vagy ítélve bűnösnek. Mert cigány szerető. Faszapó. Oda jöttünk. 2000 tudó? Szerintem jó. No. Én inkább úgy döntöttem, hogy mégsem leszek sniper. No. Akkor inkább úgy döntöttem, hogy semmi se leszek. Ez leszek. Faszak. Na. Na, baj. Te előbb ide nézem, de voltál itt. Gyere. No. Mondom a drága pécém, hogy a csodálkára lesz nyolja, akkor tudjátok mi lesz. Elég uram, ezt nem aligból kéne elég. De itt valakik nagyon lőnek. És engem valamit az nagyon nem tetszik. Fasza, kapjátok be! Kurva anyátok! Akkor én kapom be beleszarul, és ittem az életem. Kinézünk, ki van ott? Hát a Gyurcsány Feri! Az agyhalott apám Gyurcsány Feri. Nem jó. Ez tényleg úgy hasonlít, mint a Gyurcsány Feri. Gyurcsány Feri. Gyurcsány Feri. Kurva anyád? Igen, nekünk nem tudok ötni. Akkor most az a puskacsibel, az meg, és én most hova lettem el, mert kicsit baszalkodott a kamerám. Akkor lehetséges, hogy átmentem el a zenekérhez. Na. De ez milyen fegyver? De anyád, most meg vagy fogva, bazd meg! Úgy, ne, kurvára szép. Én ökő, agyhalott, egy elvtár. Ne, a kurva, na. Azt mondtuk, hogy szóval, bazd meg, már megszögedünk egy ferikét jött ide. Aha, ez már engedni. Ezt abban akartam szokni. Na, hol vagy, bazzátok meg? Hát ez nem igazság. Hol vagytok?
Úristen, csak kilettem vagyunk, hogy mi a faszom van. Na! Ki nem szólt, hogy nekem csak egy lőtárom van? Nem jó. Aha. Hé, ez nem ilyen bátyáig. Előről. Annyi... Na. Na, azt a Tesco-s... Na, de ő meg honnan tudta, hogy itt mi? De 180 belé szereztem, hogy én nem döglik meg a szóról. 120-et! Hogy szereztem belé? Hogy bebasztunk konkrétan, hogy gyere. Aha, Tesco-s koton bevált. Ó, tényleg bevált. Úgy hajoltál össze, mindaz. Onikum. Nem tudom. Az utolsó meccsünk defájt. Szóval, sziasztok srácok, lányok, ez a videó ennyi is lenne. Majd a kövi videóban fogunk találkozni. Sziasztok!